Szavaztok, szép jó napot, mindenkit nagyon nagy szeretettel és nagy barátsággal üdvözlök. A mai nap is egy csodálatos étel Szoki konyhájából, és ez nem más, mint a bécsi fiáker pecsenye. Gondolom nagyon sokan ismeritek, találkoztatok vele, talán már kóstoltátok. Aki esetleg nem, annak nagyon szívesen megmutatom, és bőséggel higgyétek el, ez az étel is benne van abba a kategóriába. Érdemes oda tenni az asztalra, egy nagyon nagyot lehet enni belőle, fantasztikus ízek. Na de majd meglátjátok, amikor megmutatom, és el tudjátok dönteni, hogy szimpi-e vagy éppen nem. Krumplit láthattok, tejfölt, libazsírt, ami nagyon nagy szívfájdalmam, schnidling, hát ebbe a formába szárítottat fogok felhasználni, hiszen nem kaptam frisset, néha lehet kapni, néha épp ebben a helyzetben, amikor ezt az ételt meg akarom csinálni, szárított, de se baj, mert higgyétek el, pillanatok alatt föl fogom éleszteni, úgy, hogy még a színe is vissza fog jönni. Egyébként ehhez csak éppen egy nagyon pici hideg víz szükséges. Zöld hagyma, friss csomós hagyma, vörös hagyma, fokhagyma, darabolt, fő császárszalonna, só, tört bors, pontosabban, hát ebben az esetben még tudjátok nem tört, de majd Szoki bácsi jó összetöri. Lényegében ebből áll össze a recept. Nagyon gyorsan el is kezdjük, nem mással, alaposan megsikálom a krumplit, héjastól történik a hőkezelés, becsomagoljuk alufóliába, egy picit megsózom előtte, 60-70 perc, és menet közben itt szépen addig mindent elintézünk. Jöhet a krumpliknak az előkészítése, tényleg roppant egyszerű, látjátok, téptem annyi fóliát, amelyik krumplit meg fogok sütni, egyszerre ráhelyezem, és még nedves a burgonya, és ez nem is baj, hiszen a só sokkal jobban fog tapadni, egyszerűen minden oldalát be fogom sózni, és egy nagyon picit itt még a fóliára is teszek, ennyi az egész, összecsomagolom, kezit csókolom, így megy a sütőtepsire, és mint említettem nektek, körülbelül 60-70 perc, míg sülnek a krumplik, addig nem fogunk unatkozni, van mit tenni, előkészítjük a zöldeket, és megsütjük addig a szalonnát is. Jöhet a hagymavágás, és egyetlen egy mondatba kitérve a krumplira, ugye említettem nektek ezt a 60-70 percet, hát ez attól is függ, tudjátok, egyáltalán milyen típusú a krumpli. Mennyi nedvesség tartalma van, mennyi keményítő tartalma van, én nagyon szeretek ebben a rózsaszín héjúval dolgozni egyébként, tehát ha valakinek esetleg 60 perc után úgy ítéli meg, hogy nem lett teljesen puha, nem kell megijedni, bent kell hagyni, hoztok egy hullkapálcikát, egy húsvillát, egy hústűt, meg kell szúrni, amikor megpuhult, akkor ki lehet venni, ennyi az egész. Hagymákra kitérve, többféleképpen össze lehet vágni, föl lehet szeletelni. Én mutatom, hogy szoktam, lényegében vághatjátok akár így félkarikákra a hagymát, vagy éppen mutatom, lehet megfordítva egyet, félfőre megvágni, tehát teljes mértékben mind a kettőféle megfelelő, ti döntitek el. Fokhagyma művek, a ripi-ropi technológia, és látjátok, ebbe az esetben egy nagyon picit gorombára fogom összevágni, tehát itt abszolút, de tényleg ennél a receptnél nem kell finomkodni, azonnal a többit is elkészítem, csak itt mindenből egy picit mutatok. Zöld hagyma, itt is ugyanaz a szindróma, nézzétek meg, inkább egy nagyon picivel vastagabbakat vágok, hiszen le fogjuk húzni zsíron, és amikor ki fogom tálalni az ételt, akkor már lehet látni ezeknek a gyönyörű színeknek, és ennek az állagnak igazából a értelmét, hogy miért vágtam ilyen gorombára. Azonnal végzek a többivel is, és pirítjuk a szalonnát. Belehelyeztem egy wokba a zsíradékot, ebbe a pillanatba rá fogom lapátolni a császárszalonnát, és itt az a lényeg, hogy körülbelül a jó 2-3 perc alatt át fogom sütni. Tudjátok, a császár, mivel főtt császár puha, tehát éppenséggel egy nagyon pici kis kérget sütök rá, adunk neki egy szép pírt. Nézzétek meg ezt a csodálatos látványt, na már ezért érdemes volt fölkelni. Ebben a pillanatban hozzáteszem ezt a jóságos hagymakeveréket, nézzétek meg, csodálatos. Na most egyetlen egy jó tanács, ennél a szakasznál semmiféleképpen nem szabad sózni, hiszen nem célom, hogy összerogyasszam a hagymát,
nem kell most a szilveszteri szindróma, egyszerűen egy 2 percig át fogom pörgetni ezen a nagyon kellemes kis zsiradékon, és a vége fel az utolsó 1 percbe fogok sót és borsot rátörni. Nagyon szépen lesült a hagyma, de viszont mivel nem sóztuk, nézzétek meg, gyönyörű szépen megmaradt a tartása. Ebbe a helyzetbe jön Szoki bácsi, és körülbelül 8-10-12 tekerés bors, nyugodtan elbírja, nagyon szeretjük, mehet bele, és most ebbe a pillanatban fogok csak sót rátörni, lényegében összeforgatom, lezárom, megvárjuk, még egy picit meghűl, természetesen a burgonya is készül, és utána már haladhatunk, szinte kész is vagyunk az egészen, nézzétek meg, pompás alapot kaptunk. Tovább is léphetünk, megsültek a burgonyák, 70 percig voltak a sütőbe, 190 fokon sütöttem légkeverésen, teljesen tökéletes az állag, és mutatom is nektek, körülbelül a negyed órája már itt pihennek a krumplik, tehát tűzforron nem is érdemes hozzányúlni, egy nagyon picit pihentetni kell, nézzétek meg, hozom a húsvillát, beleszúrom, siklik ki belőle, kezit csókolom, ennyi volt, 70 perc. Mint említettem, ha nagyon-nagyon nagy krumplival dolgoznátok véletlenségből, az lehet egy picivel tovább, tehát ott esetleg lehet akár 75-80 perc is, de így teljesen tökéletes. Kicsomagolom, ráfektettem a deszkára, és egyetlen egy mozdulattal, nézzétek meg, ketté fogom vágni. Hoztam ide magammal egy villát, annyit fogok tenni, és nem tudom, hallottátok-e már, meg fogom kócolni egy kicsit a krumplit. Ez annyit jelent, hogy épp egy nagyon-nagyon picit minden oldalról föl fogom lazítani, hiszen bele fog kerülni ez a nagyon kellemes, hagymás, szalonnás alap, és ugye minél jobban így föl tudja venni, tehát ezért van rá szükség. Akár egy kanállal is meg lehet tenni, én ezt általában egy ilyen pici villával szoktam. Miután elvégeztem az összesen, nyilván jövünk, rátöltjük, és ugye ez a fellazított krumpli azonnal föl fogja kapni ezt a nagyon finom kis szaftos hagymás alapot, és ugye idehoztam a sütőtepsit, azonnal pakolom rá, pár perc alatt igazság szerint ebben meg lehet lenni, nem egy olyan nagy technológia, és a háttérben láthatjátok, kihűlt kellemesen a szalonnás alap is, és amúgy még azt nem mondtam, ez pár percre, majd a kellő időben is mutatom is nektek, vissza fog menni a sütőbe, addig pedig elkészítjük a jó kis tejfölös mártogatósunkat. Meg vagyunk a kócolással, kócolásból 5-ös, rátérhetünk nagyon gyorsan itt a jóféle kis egyvelegünkre, hagymás szalonnás egyvelegünkre, amihez csak annyit fűznék hozzá, mielőtt elkezdeném rápakolni. Tudjátok, ezt előbb elkészítettük, a zsiradék egy nagyon picit leül az aljára. Na most, ha azt szeretnénk, hogy egyenletesen töltsük be a burgonyákat, a krumplikat, egyenletes zsiradék elosztás is legyen, akkor egy pár mozdulattal az egészet össze kell kavarni, semmiből nem tart az egész, és így a krumplik folyamatába egyenletesen fogják megkapni ezt a nagyon finom kis tölteléket, és ugye le fog csorogni a tört burgonyára ez a jóságos kis hagymás zsíros szav. Na, lássunk is hozzá, lényegében semmi attrakció nincsen, egyszerűen, igazságosan, normális, elkezdem elosztani, mindenhova jusson is, maradjon is, utána begyújtom a sütőt, vissza fogjuk tenni természetesen még egy nagyon picit, kb. Egy 8-10 perc, teljes hőfokon, légkeverésen, egy nagyon picit meg fogom sütni a tetejét, és menet közben, mint említettem, lesz időnk, nagyon gyorsan összeütjük ezt a nagyon finom kis mártogatóst, lényegében az is egy 2-3 perces művelet. Na, hát ha nem kóstoltátok volna még ezt az ételt, akkor tényleg bátran ajánlom, és nem kell érte Bécsbe elmenni, egy fantasztikus finomság. Melegszik a sütő, körülbelül 1 perc múlva teszem be a fiákerpecsenyét, jéghideg tejföl kivettem a hűtőből, ezt a nagyon pici snidlinget beáztattam körülbelül 8-10 percre hideg vízbe, az előbb vettem ki, jó alaposan megnyomkodtam, nézzétek meg, még mindig egy nagyon-nagyon pici csöpök ki belőle, és ahogy látjátok, visszatért a méregzöld színe. Ebbe a pillanatban, ezt félre is teszem,
mehet a tejfölhöz, hozzá fogom borítani, és egyszerűen el fogom keverni benne, és természetesen míg sül a jóféle kis krumplink, addig visszatolom a hűtőbe, hiszen ennek jéghidegnek kell, hogy maradjon. Tökéletes jöhet az összekavarás, annyit fogok tenni, épp egy nagyon-nagyon pici só, és épp egy picúnyi borsot rakok hozzá, ízlés szerint, aki nem szereti, vagy éppen ebbe az állagba szeretné állapotban megenni, annak ezt nem kell megtennie, de higgyétek el, csodálatos ízek fognak kijönni, és a tejfölnek, hagymának egy nagyon picit szükség is van erre, látjátok, nem sok, ennél többet nem is rakok hozzá, és éppen pár tekerés pici bors, itt meg is álltam, egy kavarantyú viszem a hűtőbe, és egyetlen egy lendülettel a fiákert tolom a sütőbe. Tökéletes, mutatjuk nektek, ha megsül, körülbelül 10-12 perc, maximumon van a sütő, 240 fok, 250 körülbelül légkeverés, sütjük, mutatjuk a végeredményt. Mutatjuk nektek a bécsi fiáker pecsenyét, immáron kitálalt változatba, és én erre az ételre is tényleg valóban azt mondom, hogy egy csoda, fantasztikus étel, érdemes kipróbálni, úgy, mint azt a másik töltött burgonyát, amit a leírás alá majd be fogok linkelni, tekintsetek rá, nézzetek rá, fantasztikus étel, úgy ízeibe, úgy, mint kinézetébe, hát csak gondoljatok bele, hogy miket tartalmaz ez a krumpli, tényleg, hát magába héjába megsütöttük, már úgy egy tényleg isteni finom étel, egy pici zsírra, ha az ember megkenni, csak azt gondoljátok el a krumplit, már egy gyönyörűség. Na most hozzátettünk hagymát, fokhagymát, jó sok finomságot, ugye ez a nagyon finom sült császárszalonna, még jobbat, nagyobbat dobott az egészen. Mint láthatjátok, kikevertem ezt a kis nidlinges tejfölt, egy pici só, egy kicsi bors, tükörbe tálaltam, itt a 2 darab krumpli alá, nyilván itt a szószié meg lehet borítani, rá lehet borítani, vagy éppen tunkolni belőle, tényleg egy tökéletes, vagy akár többféle ilyen kis mátogatóst is el lehet készíteni, de higgyétek el, ízeiben nagyon ott van. Aki esetleg még gondolja ebbe a mátogatósba, friss fokhagymát bele lehet törni. Én ezt most nem tettem, így szoktam elkészíteni, de itt már mindenki rá van bízva. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el majd nagyon jó egészséggel. Amikor visszadugtátok, az utolsó sütési funkció van, akkor érdemes odafigyelni, hogy a hagyma meg ne égjen rajta. Ha egy nagyon picit kemencés hatás van, bőségesen elfér, itt is megtörtént egy pici kemencés hatás, én imádom, tehát erre érdemes odafigyelni. Búcsúzom, vállak vissza szeretettel benneteket, hamarosan ismét egy finomsággal érkezünk. Szavaztok, jó egészséget!